A céges adatok alatt található költségviselő adatokat szeretnénk bővíteni, és nem csupán egy-egy fölvételéről, szerkesztéséről vagy törléséről van szó, amit itt manuálisan elvégezhetünk. Rendelkezésünkre áll a betöltők menüpont alatt a költségviselő betöltés lehetősége. A felület alapértelmezetten mindig a legutolsó betöltést fogja itt egyébként kilistázni, mivel itt most nem volt, ezért nem mutat semmit, de láthatjuk azt, hogy milyen információkra lesz majd szükség egy új költségviselő megadásakor. Ahhoz, hogy ki tudjuk tölteni a táblát, a jobb felső sarokban az Excel exportra kattintva tudjuk letölteni a megfelelő fájlt, ahova beírva a költségviselő nevét, ide ugye szabadon bármi beírható, meg kell adnunk, hogy mely cégből és mely számfejtési körből tartozhatnak majd ehhez a költségviselőhöz munkavállalók a szoftverben. Az alapértelmezet és az ajánlott beállítás itt az, hogy mind a cégnél, mind a számfejtési körnél azt írjuk, hogy összes. Ezzel ugyanis azt tesszük lehetővé, hogy a szoftverben szereplő dolgozók cégétől és számfejtési körétől függetlenül kiválasztható lesz a legördülő listában a költségviselő neve, amit betöltöttünk. Természetesen, ha egy olyan költségviselőt veszünk be, aki mondjuk csak a kölcsönző cégünkhöz vehető fel, vagy csak a számfejtési körből, akkor csak egy passzív számfejtési körből, akkor ezt is meg tudjuk adni. Érvényesség kezdete és végéhez pedig érdemes 1915. január 1-et és 2038. január 1-et megadni, természetesen kötőjeles elválasztással és szövegformátumban. Az Excel fájl kitöltése után a felfele nyílra kattintva tudjuk importálni a megfelelő fájlt, amit ha megnyitunk és elnyomunk a plusz gombra, akkor fel is tölti nekünk ide az adatokat. Ha ide kerülnek az adatok, az még azt jelenti, hogy itt még alapértelmezetten nem kerülnek be a szoftverbe, tehát ha itt most megnézem a költségviselőket, hiába frissíteném az oldalt, ugyanazok maradnának. Ahhoz, hogy bekerüljenek rendesen az adatbázisba, ahhoz majd a mentést kell megnyomni, azonban itt, ahogy látható, direkt olyan példákat vettem föl, amivel tudjuk prezentálni az előfordulási lehetőségeket. Ahol piros cellát látunk, ott valami nem stimmel a betöltővel. Itt például az, hogy mind a cégnél, mind a számfejtési körnél a rendszerben már létező céget és számfejtési kört kell megadni, hogyha karakterpontosan nem stimmel valami a betöltőben, akkor azt nem fogja megtalálni az adatbázisban, és ezért hibát fog jelezni. Itt ugye a cégnél beírtam, hogy 1, a számfejtési körnél 2, mivel nincsen ilyen sem cég, sem számfejtési kör, ezért nyilván ezt nem tudja mihez kötni. Választottam egy olyat is, beírtam egy ilyet, egy teszt költségviselő, ami az összes cég összes számfejtési körhöz hozzárendelhető, és egy szűkítettet is, ami pedig a termelői Kft. Aktív számfejtési körébe tartozó dolgozókhoz lehet majd hozzárendelni. Ha rámegyek a mentésre, ha hibát hoz a táblám, és én azt szeretném javítani, akkor érdemes az eredeti Excel fájlba visszamenni, átírni az adatokat. Arra érdemes nagyon figyelni, hogy tényleg karakterre pontosan stimmeljen, tehát egy plusz space se legyen mondjuk a Tróbaboba meg a Kft. Között, ugyanazok legyenek az ékezetek, stb. Ha ezt megtettük a javítást, akkor újra ugyanúgy az importálással kell majd behúznunk az új fájlt. Majd ezután, ha mentésre kattintunk, akkor azokat a sorokat, amikben nincsen hiba, elmenti a szoftver a megfelelő helyre. Ezt tudjuk is ellenőrizni a költségviselőkezelés oldalon, ahol frissítettem, és be is került a szűkített költségviselő, meg a teszt költségviselő azokkal a paraméterekkel, amikkel az imént a betöltőben felvittük őket.